Abban az időben Jézus ezt mondta Nikodémusnak: senki sem ment fel a mennybe, csak az, aki a mennyből alászállt, az emberfia, aki a mennyben van. Ahogy Mózes felemelte a kígyót a pusztában, úgy fogják felemelni az emberfiát is, hogy aki hisz benne, el ne vesszen, hanem örökké éljen. Mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta oda, hogy aki benne hisz, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Isten nem azért küldte fiát a világba, hogy elítélje a világot, hanem hogy általa üdvözöljön a világ. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvéreim, szentmisének az elején, ahogyan mondtam, a mai nap úgy alakult, hogy vasárnapra esik Szent Kereszt felmagasztalásának az ünnepe, és ennek kapcsán hallottunk 3 szentírási részt. Az ünnepnek a háttere, hogy 4. században Nagy Konstantinnak az édesanyja, Szent Ilona megtalálja a Szent Keresztet, és a Szent Sír bazilikát, hogy Jeruzsálembe felszentelik, és másnap felmutatják a Szent Keresztnek az erekjét a népnek. És itt vannak ezek a igeszakaszok, amelyek a keresztről szólnak. Nézzük meg ezek alapján 3 szakasszal összefüggésben, hogy a kereszt miben tud nekünk segíteni. Az első az olvasmány. Az olvasmány az, amiben látjuk, hogy a kereszt meghív egy teljes életre. Itt ez a rész, zsidóság kivonult Egyiptomból, vándorolnak a pusztába, de hát elegük van, és jön az emberi reakció, lázadás, fellázadnak az Úr ellen, és hát az Úr kígyókat küld, megmarják őket, és ebben valaki bele is halnak. Hát, ha az ember ebből ért, akkor erre van szüksége. Ezt kell ahhoz, hogy rádöbbenjen, hogy hát ez most nem volt jó, így lázadozni, mert amúgy van víz, meg van manna, meg vannak fürjek, csak ezt így most elfelejtettük. És rádöbbenek arra, hogy bűnt követtek el, Mózeshez fordulnak, és azt üzeni az Úr Mózes által, hogy készítset egy rézkígyót, emeld föl, és ha marás rátekint, akkor meggyógyul. Miért érdekes? Az Úr nem hívja vissza a kígyókat. A kígyók maradnak. Sőt, a kígyók továbbra is megmarják az embereket. De, ha valaki föltekint a rézkígyóra, akkor életben marad. Hogy miért van az, hogy miután megbánják, amit tettek, Isten továbbra is meghagyja annak a lehetőségét, hogy adott emberek belehalljanak a marásba, ha nem tekintenek föl. Ezt jobban megértjük, hogyha hozzáolvassuk az evangéliumot. Az evangéliumban Jézus Nikodémussal beszélgetve világosan utal erre a szakaszra, hogy ahogyan a kígyót felemelték a pusztában, úgy fogják az emberfiát engem is felemelni a kereszten, hogy aki benne hisz, annak élete legyen. Élete legyen. A görög, egyszer erről beszéltem, a görögben ugye 2 szó van az életre, a bios és a zoe. A bios, ebből jön a biológia szavunk, a bios az a biológiai életünk, a testi létezésünknek a síkja, testi életünk. A zoe jelenben a teljes életet jelöli, azaz a testi, szellemi, lelki életet, a kapcsolatainkat, az egésznek a teljességét. Na és mi szerepel? Jézus mit mond? Hogy zoéja legyen, azaz teljes élete legyen. És innen értjük meg azt, hogy az Úr az olvasmányban miért nem hívja vissza a kígyókat. Mert ő teljes életet akar adni, aminek van, hogy része az, hogy elveszítjük a biológiai életünket, adott esetben meghalunk. Vagy hogy nem szűnnek meg a betegségek, hiába imádkozunk, vagy hogy az életünk az így, hát öregszik, erodálódik. Mert Jézus a teljességet akarja odaadni, aminek van, hogy nem része a biológiai életnek a ilyen vagy olyan tém megőrzése vagy gyógyítása. De a teljeset meg akarja adni. És jó, hogyha látjuk ezt a különbséget, hogy Istentől ne várjunk el olyat, amit valahogy nem fog megadni. Vagy a biológiai életünk nem úgy alakul, és nem is Úr nem adja meg az eszközöket ahhoz, hogy úgy alakuljon, ahogy szeretnénk. De a teljes életet viszont meg szeretné adni, és ahhoz mindent megad. Ez egyik. A másik a Szent Lecke. A Szent Leckében Pál apostol ír a filippieknek, és egy Krisztus himnusz hallottunk, aminek a központi része az ez. Megalázta önmagát,
és engedelmes lett a halálig, mégpedig a kereszt halálig. Ahogy az olvasmány meghívott a teljes életre, a Szent Lecke meghív az engedelmességre. Isten emberi lesz, és a fiú a földi élete folyamán az atyának engedelmeskedik. Amikor döntési helyzetbe kerül, atyára figyel, itt és most hogyan lehetne jól dönteni, és dönt, és jól dönt. És elmondhatjuk azt, mivel egy tökéletes Istenemberről van szó, hogy Jézus mindig jól döntött. Engedelmes volt, mindig jól döntött. Pár évvel korábban Pádóiban vannak lelki esték a fiataloknak, és egyik alkalommal egy tanárismerősömet hívtam meg, aki a következő felütéssel kezdte, nagyon bennem maradt, hozott egy nagy táblát, és a táblának az elején volt egy emberke. Az emberke egy konkrét döntési helyzetben volt benne. És döntetett így vagy úgy, A vagy B. És a fiataloknak jelentkeznek, hogy ki hogyan döntene emberkénk helyében, akire többen szavaztak, afelé ment tovább. Akkor A, jó, ott megint egy újabb döntési helyzetbe került az emberkénk, akkor megint vagy A vagy B, hogyan döntenétek? Szavazás, B. Oké, megint megyünk tovább, és akkor van ez 1, aztán 2, aztán 4, aztán... És a tárba végig úgy nézett ki, hogy iszonyat sok, nagyon sok kifutási lehetőség volt, és a diákokkal így a végén eljutottunk az emberkénkkel valamelyik végső stádiumba. És ez nagyon bennem maradt, hogy hát tényleg az életünk az tényleg így néz ki, hogy döntünk, és akkor döntünk, csak hogy valamit így jó, hogyha a Szent Lecke kapcsán így elfogadunk. Ez pedig az, hogy dönthetünk akármilyen jól. A szenvedés ott marad. Vagy lesz, vagy valahogyan találkozunk vele. Hát ha Jézus mindig jól döntött, már pedig mindig jól döntött, ő jól szavazott volna ezeknél a lépéseknél. És az életének része volt a szenvedés, sőt a végén keresztre feszítik. Testvérek, akkor mi mit várunk? Talán néha döntünk rosszul. Én szoktam sokszor. Aminek alapból egy hozadéka a fájdalom és a szenvedés. Magam és mások életében. De hogyha még jól döntünk, tehát a jól döntésünkhöz ne kapcsoljuk hozzá azt, hogy az azt fogja jelenteni, hogy akkor nem fogunk szenvedni. Fogunk. Ezt megint lássuk így egyben, hogy ne kössünk olyat valamihez, ami nem tartozik hozzá. Végül a harmadik, amit idehozok, az az evangélium. Az evangéliumban pedig meghívást kapunk a hitre. Az utolsó mondat így szólt, ezt mondja Jézus Nikodémusnak. Isten nem azért küldte fiát a világba, hogy elítélje a világot, hanem hogy általa üdvözöljön a világ. Milyen szép mondat, nem? A vacsora előtt ezt így elolvassuk, és akkor így béke van és szeretet. Isten nem azért jött, hogy elítélje a világot, hanem hogy üdvözöljön a világ. Megnyugodhatunk. Hát, nem. Mert a szöveget mindig kontextusában értelmezzük, ugyebár, és ha tovább olvassuk, akkor mi szerepel? Következő mondat így szól, aki viszont nem hisz, az már ítéletet vont magára. És akkor most elment az étvágyunk a vacsorától. Szóval, hát erről van szó. Isten nem azért, hogy elítél világot, de aki már nem hisz benne, az már magára mondta az ítéletet. Akkor most mit kezdünk ezzel? Jánosi teológiának az egyik központi eleme az az, hogy ahogy Isten belép a világba, mindenki döntés elé állít a puszta megjelenésével. Ugye János ellentétpárokba gondolkozik. Sötétség, világosság, bűn, kegyelem. Azt kell, hogy mondjuk, filozófia történeti szempontból, gondolkozás történeti szempontból, hogy a kereszténység az, ami kitermeli az ateizmust. Amíg nincs kereszténység, addig nincs ateizmus. Tehát vegyük a monoteista vallásokat, hogy nagyobbakat. Zsidóság, iszlám, kereszténység. De ezek között is a kereszténység a legkockább, legradikálisabb, és amíg nincs kereszténység, addig mindenki hisz valamiben. De onnantól kezdve, hogy a kereszténység belép a történelembe, annyira radikálisan állítja azt, hogy van Isten, és hogy dönteni kell vele szemben, vagy ellen, hogy a kereszténység nyomán jelenik meg az ateizmus. Ezt ki kell, hogy mondjuk. De ez így van a mi életünkben is. Hogy van, hogy Isten úgy tárja föl magát, hogy nem tudok nem dönteni. És akkor az életemnek adott területén megjelenik az ateizmus, a hitetlenség.
És én ezt merem mondani, hogy hát szerintem ez amúgy logikus. Nekem is vannak területek, amin küzdök a hitért, és ha valaki adott területen nem hisz, én megértem. Hát nem hinni szerintem logikus. Mégis mi az, ami segíthet? Másik János Pál Fideszet Ratio enciklikája, nagyon szép írás a hitnek és az értelemnek a összjátékáról, és abban van egy ilyen mondat, ezt felolvasom, nagyon megfogott. Az emberi ész képtelen kimeríteni a szeretet kereszten megjelenő misztériumát. A keresztelemben meg tudja adni az észnek a végső választ, amit keres. Az emberi ész képtelen kimeríteni a szeretet kereszten megjelenő misztériumát, a keresztelemben meg tudja adni az észnek a végső választ, amit keres. Egy pontig nem hinni, logikus. De mégis mit kezdünk? Az ész és csak adott tartományt tud befogni, adott tartományokat már nem tud befogni és átlátni. És ekkor jön a kereszt, és a kereszt ebben képes segíteni, hogy azok a területek, amikor azt éled meg, mint ahogy az előbb mondtam, hogy jól döntöttél, és mégis szenvedés van, azokat vigyük oda Jézusnak a keresztjéhez, úgy itt is ezt tudjuk tenni. Hogy azt élem meg, hogy nem látom át az eszemmel, az értelmemmel, és ezért nem tudok hinni. De mégis fogjam meg azt a területet, és vigyem oda Jézusnak a keresztjéhez. Hogy a keresztről szemlélve, ahol Jézus, az Isten meghalt értem, mert szeretett és szeret, onnan ez hogyan néz ki? És akkor még ezek a nem annyira racionális dolgok is így elkezdenek átjáródni. Valahogyan a hit elkezd beszivárogni. Ezt tudjuk tenni. Ezt a 3 kis témát hoztam ide, amelyik így megfogott, ezzel lehet tovább menni. Amen.